Sziasztok, én Marci vagyok, és ez itt az Élet Angliában következő része. Ja, következzen az intro. Ebben a videóban most ismét beszeretném mutatni a lakásunkat, ugyanis nagyon sok dolog változott szerintem az eddigi idők folyamán, és amúgy tegnap levágták a hajamat, az édesanyám levágta, és most azért ilyen menő. Tehát akkor következzen is a lakásunk, a megújult lakásunk. Igazából a Caspian pizza az maradt a helyén, a tévé az maradt a helyén, igazából tök szép tévé, mert... Kecske! Na mindegy, ott az Avermedia és a PS3-on is, és egy BT-s doboz, amivel nézzük a tévét, mert amikor még felvettem a lakásbemutatós videót, akkor még tévénk se volt, mert nem működött az adás, tök jó volt. Itt van a laptopom, vezetékek, igazából rengeteg. Hát itt az ágyam, most egy ilyen ágynemű van, ezt is otthonról tudtuk hozni, de most lusta voltam beágyazni, mert minek az, még csak 10 óra van. Igen, ezt kaptuk a szomszédunktól, akik így fölöttünk vannak, tehát nem tudom, hogy ezt minek lehet nevezni, milyen szomszédnak, de ezt tőlük kaptuk, mert nem ezt a cselzis dolgot, hanem ezt a széket, és ezt az asztalt is tőlük kaptuk, és ezt a szekrényt is, meg igazából elég sok ilyen dísz dolgot tőlük kaptunk. Itt is láthattuk párat. Aztán még ezt a képet is, ezt múltkor nem mutattam be, itt mindenféle kacat ide van dobálva, és itt is nagyjából minden. Jó, menjünk tovább, itt van egy ruhaszárító, ezen szerintem nem kell mutatnom semmit. Itt egy ilyen sarok, és itt megy fel a felső szomszédunknak a lépcsője. Itt ez azért van így megoldva, és most ott nem lakik senki. Azok is csak 6 hónapig voltak ott. Itt elég sok cucc, ruhák, táskák. Na igen, itt már van egy ilyen kis polc, ezt is a szomszédunktól kaptuk, a volt szomszédunktól. Ők egyébként lengyelek, szóval... Ja, és költöztek, és az összes bútorokat kb. Így eladták, meg így odaadták emberkéknek. Itt kb. Minden ugyanolyan, a kilátás az maradt a normális, és hát ja, szerintem maradt minden ugyanaz. Egy asztalterítő került azóta fel, meg ezt is a szomszéduktól kaptuk. Ja, és időközben ugye a PS3-at azt nem kaptuk, persze, azt kiküldettük, és így egy jó pár cuccunk ide került, mint például ez. Bár ezt azt hiszem, ezt is a szomszédoktól kaptuk. Aztán itt egy ilyen gyertyatartó cucc, egy ilyen szobor, vagy nem tudom, minek lehet ezt nevezni. Ezt is a szomszédoktól kaptuk. Aztán ez nem tudom, itt is ilyen dolgok. Itt minden maradt ugyanaz, kivéve ez a 2 szőnyeg. Padlószőnyegre szőnyeg azért, az is befigyel. Ezt is szomszédoktól kaptuk. Most azóta megjavítottuk a fönti ventilátort, vagy nem tudom, valami elszívó, hogy minek lehet ezt nevezni. De hogyha felkapcsoljuk itt a villanyt, akkor ez így zúg. Szüleim szobája, itt még eléggé vízhangos minden. Itt vannak a sok dobozok, amiket kiküldettünk. És itt is nagyon jó a kilátás szerintem. Hát, körülbelül ennyi. Most nem terveztem erre egy nagy videót. Ja, és persze még amit
nem mutattam, az itt a kert. Hát az ugyanaz, most azt nem nyitnám ki. Nem terveztem erre olyan nagy videót, de gondoltam, hogy azért ezt is megmutatom nektek, mert biztos érdekelhet titeket, hogy mennyit változott ez a lakás, és körülbelül most már 2 hónapja vagyunk itt, és 6 hónapig itt kell lenni, mert addig szól a szerződés, és mi úgy gondoltuk, hogy 6 hónap után megyünk egy másikba, mert biztos van jobb is hasonló árért. Na mindegy. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, 180 lájk után jön a következő rész, amiben is szerintem a Halloweenról fogok egy rövid videó összeállítást csinálni. Még nem tudom, hogy miért, meg nem tudom, hogy kikkel, de biztos, hogy osztálytársaimmal, de ha nem jönne össze véletlenül, akkor inkább városról lenne videó. Tehát most nagyon sok ötletem van, csak a megvalósítás egy kicsit még nehézkes. Mert a városhoz is kell valamilyen osztálytárs, vagy valamilyen ismerős itt, akik nagyon nincsenek, mert nem ismerem úgy a város főbb helyeit, meg főbb dolgait, és ezért kéne valaki, aki bemutatja. De ezt majd meg fogom nektek oldani, és 180 like után új rész. Én Marci voltam, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, ha nem tettétek volna, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és sziasztok!